Nem, köszönöm szépen. Akkor annától készülsz egy ülés haza. Jó. Nem kell is maradjál akkor, mert akkor még annyit kérdik, hogyha nem vagy otthon, mint ha otthon. Jaj, hát én így is úgy is annyit teszek, amennyit tudok. Tehát engem Annácska nem befolyásol, hogy most... Tehát most nem azért, mert nem imádom. A fél fülem odaadnám, érted, de... Az életemet odaadnám, érted, tudod? Vettem egy kis hagymát, meg egy kis vöröskenyeret. Mindjárt leharapod a fejét. A gumiból lenne a kis kuca. Máskor megettek egy szebb szendvicset. Hát most is ettem egyet. Hát most meleg van. Most nem annyira van étvágyam. Nekem is. Jó. Elszoktuk egy másik. Akkor legalább neked 10 kiló. Oké. Igen, most mindenki ment. Meg ugye mondta, hogy a déli kávéját megisztam ám, mert van, ahol elfelejtik délbe odaadni. Nem, ezt bántad. Mosogatott Annácska. Tényleg mindent megtettünk, hogy segítsünk. Fogja a rádiót, ide bejössz, a zenék, ha érekes hallgatni, behozzad a kávét. Tudom, hát ha most innen meg, hogy nekem